Üdvözlünk a Henkel Magyarországnál! Központi budapesti irodánk jól megközelíthető helyen a Műpa és a Nemzeti Színház mellett a Millennium Gardens irodaházban van. Egy közel 150 éves múlttal rendelkező családi vállalat részeként Magyarországon 1987 óta vagyunk jelen. Vállalati kultúránkat a mai napig Fritz Henkel vállalatalapítónk merész és úttörő szellemisége hatja át. Nálunk a generációk és a különböző kultúrából érkező munkatársak együtt dolgoznak. Az egymás tiszteletén épülő munkakapcsolatban minden javaslat és ötlet egyformán számít. Sokszínűek és befogadóak vagyunk, mindig arra törekszünk, hogy kihozzuk magunkból a legjobbat. Ehhez inspiráló környezetünk és a rugalmas munkavégzés lehetősége is hozzájárul. Odafigyelünk egymásra, hiszünk a közös értékekben és közösségünk erejében. Márkatermékeink sokasága milliónyi háztartásban megtalálható, emellett ragasztóink, technológiáink számtalan iparágat kiszolgálnak. Előtérbe helyezzük a fenntarthatóságot és aktívan kivesszük a részünket társadalmi szerepvállalásainkkal. Formáljuk a Henkel Magyarország csapatát együtt, közösen, veled!